Kezdjük el, azt mondja, hogy MPG. Hogy tengelyválasztás. Ha rájövök, melyik gomb az. Nem, ez nem az, ez az. Mutatja a tengelyt szépen. Úgy, maradjunk csak az énél. Ez pedig a jog mode, hogy billentyűvel menjen. Vagy MPG-vel. Itt pedig a MPG mód. Feltéve, ha azt is megtalálom, és a távirányító pedig így néz ki. Nem tudom, hogy mutassam, hogy jó-e. Belülről pedig így van összebormolva. Encoder, 8 darab kapcsoló, meg a végé a csati. Szépen hát bekötve. Na, ennyi nagyjából.